Mi az, ami néha egy 2 órás mozifilmnél is jobb? Megnézni egyhuzamban egy egész évadot a kedvenc sorozatunkból. Ma összegyűjtöttük nektek 2022 legjobban várt új sorozatait, sőt a videóban elszórtunk 3 bónuszhírt olyan vadonatúj sorozatokról, amelyeknek még pontos megjelenési dátumuk sincs, szóval érdemes elejétől végig velünk tartani. Sziasztok! Üdvözlünk újra a Two Generations csatornáján, ahol könyvekről és filmekről beszélünk 2 különböző generáció szemszögéből. 2022-ben sok népszerű sorozatnak jelenik meg újabb évada, a mai top 10-es listánk főszereplői azonban vadonatúj sorozatok, köztük olyanok, amelyekről még talán nem is hallottatok, hollywoodi sztárokkal és neves rendezőkkel. A visszaszámlálás helyezéseit, mint mindig, most is megjelöltük nektek a videóban, szóval ha csak a címek érdekelnek, könnyedén lehet egyikről a másikra ugrani. Elrejtettünk azonban 3 izgalmas bónuszhírt olyan új sorozatokról, amelyek még csak a gyártás kezdetén tartanak, tehát leghamarabb is csak 2023-ban jelenhetnek meg, és amiktől mindenki padlót fog majd. Tartsatok velünk! Az Xbox Game Studios és a Microsoft népszerű first-person shootere a Halo végre saját sorozatot kap, ráadásul executive producerként Steven Spielberg is részt vesz a projektben, ami egyből más kategóriába helyezi a showt. A Paramount Pluson idén megjelenő katonai sci-fi főszerepében Pablo Schreiber, Natasha McElhone, Yerin Ha és Charlie Murphy meséli majd el Master Chief John 117, a kibernetikai fejlesztésekkel ellátott szuperkatona, és társa a Cortana nevű mesterséges intelligencia történetét, ahogy egy intergalaktikus háborúban próbálják megvédeni az emberiséget a Covenant nevű idegen szövetséggel szemben. A Netflix próbál lépést tartani az egyre növekvő konkurenciával, és igyekszik minden eddiginél nagyobb neveket szerződtetni új sorozataihoz. Így van ez a Tim Burton által rendezett új horror-komédiás sorozat esetében is, amely az Addams Family-ből ismert Wednesday történetét meséli majd el. A 8 részes sorozatban a tínédzser lány pszichés képességeit fejlesztve igyekszik megoldani a kisváros rettegésben tartó szörnyű gyilkosság sorozatot és a rejtélyt, amelybe szülei 25 évvel ezelőtt belekeveredtek. Wednesday szerepében Jenna Ortegát láthatjuk, aki nemrég a Sikolyóban is játszott, ezen kívül pedig itt van Catherine Zeta-Jones, Ricki Lindholm, Jamie McShane, Gwendolyn Christie és Victor Dorobantu is. A zenét természetesen Tim Burton kedvenc zeneszerzője, a nagyszerű Danny Elfman szerzi majd az idén megjelenő sorozathoz. És akkor jöjjön az első bónuszhírünk. Sylvester Stallone éppen csak, hogy befejezte a Feláldozhatók 4. részének forgatását, és már is belevágott egy új projektbe. Mégpedig a Kansas City című új Paramount Plus-os sorozatba, amelyben ő játsza majd a főszerepet, egy kőkemény gangstert, aki New Yorkból Kansas Citybe kénytelen áthelyezni a családi vállalkozást. A 75 éves sztár ezzel élete első sorozat főszerepét játsza majd. A DC Entertainment és a Warner Bros. Television idén mutatja be a Netflixen a Sandman, az Álmok fejedelme című fantasy sorozatot, amely Neil Gaiman képregény sorozata alapján készült. A Sandman, magyarul homokember, egy nagy erejű lény, amely az álmok megtestesítője, ezért egyik neve Dream, vagyis álom, de ezen kívül Morpheusként is ismerik. Ellenségei mitológiai lények és istenségek, többek között Lucifer Morningstar. Érdekesség, hogy maga a képregénysorozat megalkotója is részt vett a sorozat munkálataiban. A főszerepben pedig Morpheusként Tom Sturridge-t, Luciferként pedig az egyre népszerűbb Gwendolyn Christie-t láthatjuk. A Netflixen 18-as besorolást kapott a film, szóval nem fogják elfinomkodni a sztorit. 6 részes minisorozatként jelenik meg március végén a Disney Pluson a Moon Knight Oscar Isaac és Ethan Hawke főszereplésével. A Marvel Studios új sorozatát, a Fantasztikus Négyest és az Esernyő Akadémiát is jegyző forgatókönyvíró Jeremy Slater alkotta, a forgatási helyszínek között pedig Magyarország is szerepelt. A filmben több helyen is felismerhetők a különböző budapesti helyszínek. Többek közt a Szépművészeti Múzeum is. Moon Knight, azaz Holdlovag, egy zavart elmélyű ex-soldos, aki a képregények szerint Egyiptomban egy támadás után a sivatagban meghal, majd a Holdistentől Khonsútól új életet kap, amely által gyakorlatilag ő maga lesz a Holdisten földi megtestesítője, és Batmanhez hasonlóan arra áldozza a vagyonát és tudását, hogy bűnözőkkel harcoljon és megvédje az ártatlanokat. A Star Wars
Fox univerzum egyik nagy sikerű története, a Zsivány 1, amelyből most önálló sorozat indul a Disney Plus-on Andor címmel Diego Luna főszereplésével, aki a Zsivány 1-ben a pilóta Cassian Andort játszotta. A sorozat az ő előtörténete lesz, amely 5 évvel a Zsivány 1 történései előtt játszódik majd. Az eddig kiszivárgott hírek szerint a Lucasfilm ugyanolyan nagy stílusót készít, mint az egész estés Star Wars filmek. A szereplők gárdában pedig ott van Stellan Skarsgård, Adria Arjona, Fiona Shaw és Kyle Soller is. Az Andor a tervek szerint idén nyár végén, ősz elején jelenik meg a streaming platformon. Következzen a második bónusz hírünk. Végre, hivatalosan is zöld utat kapott a Percy Jackson sorozat a Disney Plus-on. A könyvsorozat írója Rick Riordan január 25-én jelentette be a Disney Twitter oldalán a nagy hírt, kiemelve mennyire örül, hogy James Bobbin, az Alice Tükörországban rendezője vette szárnyai alá a sorozatot. A casting jelenleg is folyik, és egyelőre nem tudni, kik játsszák majd a főbb szerepeket, de eddig minden jel arra mutat, hogy esély van végre egy a könyvhöz méltó megfilmesítésre. Aki szeretne többet megtudni a témában, és mindig napirenden lenni az aktuális film és könyv megjelenésekkel, annak érdemes feliratkozni a csatornánkra, és követni bennünket közösségi médiában is, hiszen rendszeresen osztunk meg érdekes híreket és rövid véleményeket 2 nagyobb videó megjelenése között is. Köszönjük! Andrzej Sapkowski szláv mitológiára alapuló vaják könyvsorozatát legtöbben a sorozat alapján készült videójátékokon keresztül ismerték meg, és a lengyel író legnagyobb részt ennek köszönhetően lett világhírű. 2017-ben a Netflix megvette a jogokat a vaják sorozat megfilmesítéséhez, és azóta egyik vaják produkció követi a másikat. Előbb a Henry Cavill főszereplésével készült vaják-sorozat, majd egy nagy sikerű animé, a Farkasra Imáma címmel, és a franchise legújabb tagjaként a The Witcher Blood Origins című egyévadosra tervezett élőszereplős minisorozat, amely 1200 évvel Geralt története előtt játszódik, és a tündék uralta világban állítólag azt is megtudhatjuk majd, hogyan kerültek a földre a szörnyek, amelyekkel a vajákok később majd meg kell küzdenek. A sorozat a tervek szerint idén nyár végén jelenik meg a Netflixen. 10 évvel a Sithek bosszúja története után játszódik a Disney Plus másik új idén megjelenő Star Wars sorozata, az Obi-Wan Kenobi. Yeah. Ewan McGregor exekutív producerként és természetesen főszereplőként is részt vesz a produkcióban, Hayden Christensen, Joel Edgerton és Bonnie Peace mellett. A történetben a Jedi mester száműzetésben él a Tatooine bolygón, figyelemmel kísérve az ifjú Luke Skywalker fejlődését, miközben Anakin Skywalker végleg a sötét oldalra áll, és Darth Vader nagyúrként lesz egyre hatalmasabb. Az Amazon évadonkénti $1 milliárd költségvetésből készíti el az 5 évadosra tervezett Gyűrűk ura sorozatot, amelynek címe a Gyűrűk ura, a hatalom gyűrűi. Ez eddig a valaha készült legnagyobb költségvetésű sorozat, úgyhogy nagyon kíváncsian várjuk, milyen lesz. A történet jóval a Gyűrűk ura és a Hobbit története előtt játszódik, majd Sauron felemelkedése és bukása például valószínűleg egyike lesz a központi történetszálaknak. A tervek szerint a sorozat első évad a szeptember 2-án debütál a Prime Video exkluzív sorozataként. A 39 főszereplővel rendelkező epikus sorozat egyértelműen esélyes a következő Trónok harca méretű sikerre. Csak el ne szúrják! Top 10 új filmes videónkban említettük, hogy a Naughty Dog játékfejlesztő cégnek idén 2 játékát is filmre viszik. A mozikban az Uncharted-del, míg az HBO-n a The Last of Us sorozattal találkozhatunk majd. A The Last of Us egy posztapokaliptikus világban játszódik, ahol az emberiség nagy része különös zombiszerű lényekké alakult, amiket klikkereknek neveznek jellegzetes kattogó hangjuk miatt. A 2 főszereplő Joel és Ellie, akiket Pedro Pascal és a Trónok harcából ismert Bella Ramsey alakít, együtt indulnak útnak ezen a kegyelmet nem ismerő világon át, hogy egy biztonságos helyre jussanak. A 10 részes első évad a tervek szerint valamikor 2022 végén jelenik meg az HBO-n. Következzen a harmadik bónuszhírünk. Az Apple TV Plus bejelentette, hogy élőszereplős Godzilla sorozatot indít a Legendary Pictures monsterverzuma alapján. A történet állítólag Godzilla és a titánok harca után fog játszódni, amely megtizedelte San Franciscót, és egy olyan valóságot mutat majd be, ahol a szörnyek nagyon is valódiak, és az emberiség komoly veszélyben forog. Az egyelőre cím nélküli sorozat várhatóan 2023 végén landol az Apple TV Pluson. Na mi lehet nagyobb durranás, mint egy Trónok harca prequel?
Na, hogy a Sárkányok háza trónos sorozat toplistánk élén, hiszen amióta láttuk a Trónok harcát, azóta várjuk a további részleteket a történetből. Szerencsére, ez is a nagyszerű George R.R. Martin regénye a Tűz és vér alapján készült, és az író producerként is részt vesz a projektben, gondoskodva arról, hogy ne térjenek el a sztoritól, elkerülve ezzel a Trónok harca utolsó évadának hibáit, amely annak idején nagyon megosztotta a rajongókat. A sorozat 200 évvel a Trónok harca eseményei előtt fog játszódni majd, a Targaryen ház bukását mutatja be, a Targaryeni polgárháború a Sárkányok tánca eseményeivel együtt. A 10 részes első évadot a tervek szerint 2022 második felétől láthatjuk az HBO-n. Ennyi volt a mai sorozat toplistánk. Reméljük tetszett. Ha igen, dobhatok egy lájkot, ha pedig szeretnétek az ezután feltöltött videókat is megnézni, de még nem vagytok feliratkozva a csatornánkra, szívesen vennék, ha feliratkoznátok. Jelenleg 2 hetente pénteken töltünk fel új videót, plusz hetente általában 2 egyperces YouTube shortot is, de aktívak vagyunk Instagramon, Twitteren és Buy Me a Cafén is, illetve TikTokon is. Szóval szerintem minden nap történik valamelyik közösségi média oldalunkon. Köszönjük, hogy ma is itt voltatok velünk, és reméljük legközelebb is találkozunk. Üdv a családnak, legyetek jók, sziasztok!